Február 28-án Hoffmann Tamás polgármester, Molnár László alpolgármester és Unger Katalin az újbudai bölcsődei intézmények vezetője avatta fel az albertfalvai Bóbita bölcsőde új részlegét, amely a tündéri játszócsoportnak ad helyet. Ide azok a kerületben élő kisgyermekes családok hozhatják el 6 hónapnál idősebb és 3 évnél fiatalabb gyermekeiket, akik még nem szeretnék őket bölcsődébe adni, de fontosnak érzik, hogy a kicsik saját korosztályukkal találkozhassanak, játszhassanak. Hála Istennek, hogy Albertfalván is egyre több a gyerek, tehát kell az, hogy a bölcsődei szolgáltatásban minél több mindent tudjunk nyújtani a szülőknek, hiszen nem mindenkinek arra van szüksége, hogy egész nap gondozzák és felügyeljék a gyereket. Ezekre egy sokkal rugalmasabb megoldást nyújt ez a lehetőség. Meghatározott időpontokban a szülők felügyeletével vehetik igénybe ezt a szolgáltatást. Nyilván a szakmai felügyeletet pedig a bölcsőde végzi. A tündéri játszócsoportban szakképzett kisgyermeknevelő fogadja a családokat, akik szívesen adnak válaszokat a neveléssel kapcsolatos kérdésekre, de a szülők egymás között is megoszthatják tapasztalataikat. A tanácsadás mellett prevenciós előadásokra, programokra is invitálják a szülőket, és kézműves foglalkozásokkal is várják a gyerekeket. A bölcsődei ellátórendszerben az a változás történik most már évek óta, hogy a főzőkonyhák funkciójukat vesztették, hiszen most már csak melegítő konyhákra van szükség, és éppen azért ezeket a régi főzőkonyhákat alakítja át folyamatosan az önkormányzat. Ebben az esetben egy játszócsoportot hozott létre. Ez egy olyan új szolgáltatás, ahova a szülők el tudnak jönni a gyermekükkel, és egy nagyon jelentéktelen térítési díj ellenében tudják használni ezt a játszószobát. Én azt gondolom, hogy minden olyan segítségre szüksége van a családoknak, amit egy bölcsőde tud nyújtani. Gazdagréten már működik ilyen szolgáltatás, illetve ezekből a helyiségekből alakulnak ki a fejlesztő szobák, illetve az idei évben fogjuk átadni az 5. sóbarlangot. Ezek mind-mind olyan belső strukturális átalakításai az épületnek, amik ezeket a főzőkonyhákat váltják ki. A reggel 8 órától délután 16 óráig nyitva tartó tündérjátszó csoporthoz jól felszerelt mellékhelyiség is tartozik, ahol a szülők akár tisztába is tehetik gyermeküket. A tavasz közelettével pedig a bölcsőde játszókertjébe is kimehetnek a játszócsoport tagjai. Nagyon népszerű a szülők körében egyébként, és azért is, mert barátságok szövődnek mind a szülők, mind pedig a gyermekek között. Nem úgy működik, hogy minden nap ugyanazok a családok jönnek, hanem a 7-5 napján teljesen más gyermek jön az anyukájával, vagy apukájával, ön is elő szokott fordulni, tehát ezáltal sokkal több gyermeket tudunk fogadni, mint egy klasszikus bölcsődei csoportban. Ott van egy állandó 14 fős csoport, itt viszont lehet, hogy egy hét alatt körülbelül 50 család is megfoglul nálunk, hiszen ugye napjában más-más fog érkezni.